A rajzolni szerető és jól is tudó bátaszéki kisgyerekeknek gyakori témája a tűzoltóság, maga a tűzoltó, az eszközök, esetek bemutatása. Mindezt most nem a rajzórán vagy a szakkörben mutathatták meg, hanem az aszfalton, a bátaszéki hivatásos tűzoltóság épülete előtti utcán. Mert hogy túl azon, hogy most is, mint a tűzoltóság napján szokás, megismerkedhettek az ovisok és az alsó tagozatosok a nagy tűzoltóautóval, benne is persze az épületben található berendezésekkel is. Most azonban egy roppant motiváló feladatot is kaptak, készítsenek egy szép nagy aszfalt rajzot arról, mit is gondolnak a tűzoltókról, tűzoltóságról. A rajzok szinte mindegyike a mentésről, a baj elhárításáról szólt. A rajzlapokon visszatérő jópofa történet a helyi tűzoltóság nem kis örömére az aszfalton is újra megjelent. Mindig visszatérő történet, ez a tűzoltó megmenti a macskát a fáról, ezt nagyon sokszor tapasztaljuk. Ez a való életben, hál' Istennek, most már nem feltétlenül így van, de ez valahogy mindig így a gyerekekben él, hogy mi azért vagyunk, hogy a macskát megmentsük a fáról. Ezzel nagyon sokat mosolyogtunk mi is. A feladat csapatmunkát követelt meg a gyerekektől, mindenki a maga ötletét jelenítette meg, ami szinte garantálta az egyes csapatmunkák sokszínűségét, megnehezítve ezzel a szakértőkből álló zsűri dolgát. Előbb az óvisok között hirdettek végeredményt. Kizi Zsófiát, Janács Györgyöt, Egerszegi Elizát és Burger Bencét! Gratulálunk! Az általános iskolások versenyében a győztes 4 fős csapat 2 fiúból és 2 lányból állt, valamennyien rajzszakkörösök már. És volt már közös munkájuk is ezt megelőzően. Erdőtüzet próbáltuk csinálni, arra gondoltuk, hogy az állatok menekülnek, fák kidőlve, ég. Megrajzoltátok ezt esetleg otthon rajzlapon is, hogy majd itt mit fogtak? Nem. Összeterveztük. Anyukáink összebeszéltek meg mi is, és akkor úgy. Összebeszéltük az osztályba. Ki mit rajzolt? Te mit rajzoltál? Én a helikoptert rajzoltam, meg a tüzet. Én a tűzoltóautót. Igen. Én az állatokat, a larával, meg a fákat, mi együtt dolgoztunk. Én is az állatokat, a fákat, a madarakat, a napot, a felhőt. Az eseményen részt vett és a díjátadásban segítkezett Balázs Gábor, Tolna megye katasztrófavédelmi igazgatóság igazgatója, és Bozsolik Róbert bátaszék polgármestere. A településvezető fontosnak tartotta elmondani, az önkormányzat a maga lehetőségei közepette már hosszabb távon maximálisan segítette a helyi tűzoltóságot abban, hogy a 21. századi követelményeknek megfeleljenek. És ami örömmel tölti el a polgármestert, az mindenképpen az önkéntes tűzoltók számában, harckészültségében, az utánpótlás biztosításában, a megyei katasztrófa védelmi igazgatóság értékelése alapján is, megyei, illetve régiós viszonylatban a jobbak közé tartozik Bátaszék. És hogy a távolabbi jövőben is így legyen, ehhez tette hozzá a településvezető, ezek az események is feltétlenül hozzájárulnak. Már híres versünk is van, hiszen tűzoltó leszek és katona vagy vadakat terelő juhász. Tehát egy gyerek fantáziájában a tűzoltó feladat az mindig ott van. Van, akinek sikerül ezt az álmát beteljesíteni, van, akinek nem. De mindenképpen fontos, hogy ismerjünk, és ha ezekből a gyerekekből csak néhány lesz olyan, aki esetleg komolyan gondolja, és beszáll a bátaszéki önkéntes vagy önkormányzati tűzoltóság munkájába, és segíti a bátaszékieket abban a pillanatban, amikor baj van, akkor már elértük a célunkat. Már nem csak a bátaszékiek, hanem a környékbeliek biztonságán is őrködik a bátaszéki parancsnokság. Mindig olyan káresetekbe futottunk bele, legyen szó akár egy tűzről, akár egy gépjármű balesetről, amit a helyi erőkkel meg tudtunk oldani. Hál' Istennek most már együttműködési megállapodást kötöttünk nem csak Bátaszékkel, ugye az Önkéntes Tűzoltó Egyesület kapcsán, hanem a környékbeli településekkel is, és most már azt tudom mondani, hogy 5 településre 2 gépjármű fecskendővel tudunk vonulni, nem pedig egyel. Eszközök, felszerelések, berendezések terén már semmiben sem szenved hiányt a bátaszéki tűzoltóság, mondta érdeklődésünkre a parancsnok. A gépjármű parkunk az most rendben van, illetve pályázati úton rengeteg új tűzoltó szakfelszerelést nyertünk. Mi az, ami esetleg kellene, hiányzik, de a realitás az, hogy kivárjuk a sorunkat vele? Jelen pillanatban a bevetési ruhákkal vagyunk úgy, illetve a bevetési csizmákkal, tehát egyéni védőeszközökkel, amire még egy picikét várni kell, de ha jól tudom, akkor decemberben azok is rendelkezésre fognak állni. Szerencsére csökkenő tendenciát mutatnak a tavalyi évhez képest a bátaszék, illetve környékbeli tűzesetek.
Az idén 80-nál járnak. Az országosan is jellemző téves riasztások száma Bátorszéken is emelkedő tendenciát mutat.